jól van, tessék megnyugodni. Bak! Tessék megnyugodni. 15 perc még, aztán több mint egy évszünet. Úgyhogy ezt a részt geci hangosan! Halik Rubi, örülök, hogy gyógyulsz lassan. Ma féltem, hogy tényleg meghalt a crushom. Hallom, hogy ott az asszonyal. Olvastam a borban, azt hiszem egy férfinak azt kell, hogy jókat basszol. A lelke lassan, meg gyógyulhasson. Gyógysziruk láznak, hogy jobban hason. Tudom, hogy miért tanította azt, hogy aha. Az elején a végétől, ha csak két jó vég, és a legszörtől, aha. Jön a maradék, akkor ott is úgy rázol a múlt, aha. Ennyit kell tenned, és másnak az aranya a nyakadba hull, yeah! Ne rúgjanak el a papára! Ne mind a gyokra, meg ne hagyjuk minden este, meg locsolod! Látod a brit, azt a fotósokat, nyugi nem engedik be a fotósokat. Nem írhatja meg a blik, hogy a Groovy a kórházi ágyon egy nagyon szagja a szomszéd ágyon, az itt a nénét. Minek jössz be ide telni a végét, maradjon otthon. Nézzen tévét! Szavazni menjen el, letelik a 4 év. Már a él még, mert az díszjósdó a narancsárban lett a végén. Hogyha belemész, mindenki belé teszem majd a részét. De a pénzedék meg amit csak küldszöd. Nélkül szívom a faszút, hogy másnak általálnia. Minek neked a gyákba kápja? Ez kell neked, akkor válasz másikat. De tudom jól, hogy rám vágsz a számodat.